Én nagyon sokat készültem erre, tényleg így éveket ilyen nagyon tudatosan, és emiatt így kicsit mindenki hülyének nézett, hogy túltolom, meg minden ilyesmi. Én segítő szakmában dolgoztam, illetve több munkahelyen volt, és utána lettem vállalkozó, jógaoktató, többek között kismama jógaoktató is. Úgyhogy így a kismamákkal és a nőkkel való kapcsolat az így már évek óta jelen volt az életemben, és női köröket is vezettem, meg nők is jöttek hozzám így egyéni tanácsadásra. Szóval így nagyon-nagyon sok minden volt bennem, és próbáltam így nagyon tudatosan belemenni ebbe a várandóságba. Viszont így ez így váratott magára éveket, mindenféle okok miatt, és aztán egy ilyen mélyrepülés hozta meg azt, hogy az elhatározást, vagy arra az elhatározásra jutottunk, hogy akkor mi szeretnénk kisbabát a férjemmel. És hát rögtön meg is érkezett hozzánk a kisfiunk, úgyhogy ez is ilyen nagyon csodálatos volt, hogy így minden úgy ment, ahogy mi szeretnénk. Na és akkor itt kezdődött az, hogy otthon sorban állnak a mindenféle kismamasággal és anyasággal kapcsolatos könyvek, és ez a sok ismeret, meg minden, amit én is mondtam a kismamáknak, hogy milyen módszerek, technikák, hova menjenek, ilyen segítő szakemberekhez, meg mindenféle, amit ki tudnak próbálni, hogy most azt éreztem, hogy végre én is ezt mind kipróbálhatom. Aztán így egy trimester kellett hozzá, hogy ezt az egészet elengedjem, és rájöjjek arra, hogy tényleg minden várandóság más, és megtaláljam azt a várandóságot, ami a kisbabámé és az enyém. És akkor úgy döntöttem, hogy hát én úgyis szoktam készíteni meditációkat, hanganyagokat, meg minden órámon van ugye óra végén, meg a kismamáknak még külön mindenféle ilyen cucc, hogy akkor én elkezdem ezt a kapcsolatot magam kiépíteni a babával. És ennek az lett az eredménye, hogy nagyon kis csodavilág jött létre, amiben tudtunk kapcsolódni időről időre, úgyhogy így tudtam beszélgetni a kisfiammal, és elkezdeni megérzékelni az ő kis személyiségét, ami így a születése után most már látom, hogy olyan volt, mintha csak egy ilyen kis csírát, mintha egy kis virágnak a bimbóját éreztem volna, és most meg így teljesedik ki. És hát nagyon jó, meg fantasztikus így mellette lenni ebben. És az egész szülésbe úgy mentem bele, hogy nem volt bennem semmilyen elképzelés, hogy ez most mennyire kell, hogy jó legyen, vagy mennyire kell, hogy rossz legyen, hanem az volt bennem, hogy én szeretném ezt az élményt átélni. Szóval november 30-án este már így elkezdődött valami, és évfél körül már így elkezdtem ilyen rendszeres fájásokat érezni. Ugye a család az lefeküdt, a férjem is, meg a cicánk is elszenderedett. Én meg a nappaliba úgy gondoltam, hogy jó, hát akkor én itt akkor nekiállok vajúdni. És erre a vajúdásra is úgy készültem, hogy például tudtam azt, hogy nekem szükségem lesz arra a kórházban, hogy be tudjak burkolózni egy ilyen buborékba, ami csak az enyém meg a babáé, ezért letöltöttem egy csomó zeneszámot. Úgyhogy ezt már otthon elkezdtem, hogy elkezdtem hallgatni egy zenét, és ugyanazt, valahogy akkor az esett jól, és feküdtem a jobb oldalamon, és a kanapén így lélegeztem, és mértem a fájásokat. És akkor úgy döntöttem, 2-3 óra körül már december 1-én, hogy akkor én már itt felkeltem a férjemet, hát nem maradjon ki a buliból, még nem annyira csücskös a helyzet, de mondom, akkor legyen itt ő is velem. Akkor ő is így méregette a fájásokat, közben összeszedtük magunkat, és bementünk a kórházba, mert úgy ítéltem meg, hogy szeretném, hogy valaki rám nézzem. És akkor bementünk a kórházba, ilyen 3 óra körül, ahol az történt, hogy egy pár így zihálva megérkezett oda, ahol be kell csengetni az ajtón, hogy éppen szülni jött valaki, és így, úristen, így mondta a nő, szegénykém, hogy úristen, majdnem beragadtunk a liftbe, és tiszta pánikban volt az a pár, és mondták, hogy becsengettek, és mondták, hogy már az 5. gyerek, és a nő érzi a fejét, és itt akkor most gyorsan történjenek a dolgok. Hát a férjemen egy kisebb fajta ilyen rémületre túl rá, mert hogy ő amúgy végig minden vizsgálaton ott volt velem, és a szülésfelkészítőn, és tényleg le a kalappal előtte, de hogy ez annyira
sokkoló élmény volt, hogy ott van ez a pár, és ilyen kicsit önkívületi állapotban, ráadásul 5. gyerekkel, én meg megmondom őszintén, hogy kicsit fel is idegesítettem magam, hogyha már van így ennyi gyereke, akkor nem tudom, hogy... Na mindegy, ez lehet, hogy nem szép dolog. Aztán én bementem, és NST-re raktak, ahol mondták, hogy hát igen, itt vannak a fájások, de mészárvizsgálat után megállapították, hogy csak 1-2 centire vagyok tágulva, és hogy ez nem elég. És ez a mondat, ez a nem elég, ez így 24 órán belül még nagyon sokszor visszatért. Amit én úgy éltem meg, hogy én egy ilyen szardarab vagyok, aki itt nem tud teljesíteni, hogy nem elég ez az 1-2 centi, de utólag ezt így barátnőkkel átbeszélve, meg feldolgozva, így nyilván az volt, hogy ők arra gondoltak, hogy ez még nem elegendő ahhoz a folyamathoz, hogy én itt tényleg elkezdjek normálisan szülni. És akkor minket 5 órakor így hazatereltek a férjemmel, és mondták, hogy majd akkor jöjjek vissza, hogyha már így nem igazán tudok ennyire beszélni. És akkor hazamentünk, és akkor a férjemen úrrá lett egy kisebb fajta ilyen rémület, és nekem volt nekem volt dúlám végig a várandóság alatt, és akkor elkezdtük latolgatni, hogyha ő nem szeretne bejönni esetleg, mert úgy terveztük, hogy apás szülés lesz, de én mondtam neki, hogy ha bármikor ő azt érzi, hogy számára ez megterhelő, akkor nyugodtan ezt vétózza meg, menjen ki a helyzetből, mert nem akartam, hogy neki ez egy rossz élmény legyen. Szerettem volna, hogyha 3 vagyunk részesei az egész szülésnek, de azt nem szerettem volna, hogyha neki ez valami traumatikus élmény lesz. Na és akkor 5 órától fél 8-ig így reggeliztünk, megbeszéltük azt, hogy akkor a dúlám jön inkább be velem szülni, és fél 8-kor a kisfiam úgy döntött, hogy akkor ő itt elengedi a magzatvíznek egy részét. És akkor fél 8-kor így visszamentünk a kórházba, és elmondtam, hogy elfolyt a magzatvíz, és akkor mondták, hogy jó, de azért ők megnézik ezt, és akkor lefektettek egy ágyra, ahol hát kiderült, hogy tényleg a magzatvíz folyik, és akkor benn fogtak, és ugye 6 óránként kaptam az antibiotikumot. De hogy ez a tágulás, ez nálam nem akart megtörténni. A fájásaim egyre úgy éreztem, hogy erősödnek, hogy volt benne egy ilyen ciklikusság, egy ilyen hullámzás, egyre jobban és jobban fájtam, viszont a vizsgálatok alatt az történt, hogy ez az 1-2 centi, az 1-2 centi maradt. És én ezt nagyon rosszul éltem meg. Mondom, hogy mi a szar? Itt érzem, hogy egyre jobban fájok, mégiscsak 1-2 centinél járok. Illetve ugye betettek a vajudóba, ahol volt még egy nő, aki végig azt kérdezte tőlem, hogy hogy állok. Úgyhogy igen, ez a tágulás ez nem akart megtörténni, de mivel rendszeresek voltak a fájásaim, mészájérlelőt nem adtak, illetve előfekvő placenta miatt ezt a balonos tágítást sem lehetett volna alkalmazni, ahogy a férjem és a dúlám kinyomozták, még én vajudtam. Szóval így hagytak engem vajúdni, ami utólag nagyon-nagyon jó, hogy így történt, mert így a saját ütemünkben mindenféle beavatkozás nélkül tudott úgy menni a dolog, ahogy annak mennie kellett. Délután 5 körül bejött hozzám ugye látogatási időben a férjem, de akkor már nagyon fájtam. Én akkor már sírtam neki a folyosón, hogy én nem tudom itt mi lesz, nem tudom, hogy mit várnak el tőlem, de ez itt nagyon durva. És leginkább, ugye ez is nagyon érdekes, hogy minden szülési fájdalom más, most már ezt is így megtanultam, mert ez is le van írva, hogy mit kell érezni a nőnek, meg én is kérdezgettem, hogy ugye erős menstruációs fájdalom, de hogy nekem a derekam szakadt szét, tehát olyan szintű fájdalmat én soha nem éreztem, mint hogyha így nyílsz volna szét a keresztcsontom, brutális volt. Közben lehetőségem volt így forró víz alatt zuhanyozni, labdázni, úgyhogy ezek így enyhítették a fájdalmat. Végig ott volt ugye egy szülésznő, és volt egy orvos, aki rám nézett. Nem tudom hány óra lehetett, mert elvesztettem az időérzékemet, de talán olyan 10 óra éjfél körül, így még kértem, hogy vizsgáljanak meg, de nem vizsgáltak meg,
hanem mondták, hogy próbáljak pihenni, de nem tudtam egyszerűen pihenni, mert annyira fájtam. És akkor azt csináltam, hogy bedugtam a fülembe a fülhallgatót, és sétálgattam a folyosón. És eddigre már 4-en lettünk a vajudóban, amitől én teljesen kiégtem. Úgyhogy azért is próbáltam vagy a zuhany alatt lenni, vagy a folyosón, mert nekem ez így nagyon-nagyon sok volt, hogy nem tudtam így egyedül lenni. És arra is emlékszem, hogy ilyen emlékfoszlányok vannak a fejem, hogy állok ott a forró zuhany alatt, és akkor mondom magamba, hogy elég ez a fájdalom, pontosan annyi, amennyi nekem kell, és a babának. És emlékszem arra is, hogy elővettem egy ilyen képet, hogy ott vagyok, mint egy ilyen híd, egy ilyen csatorna, és hogy jön le a babám, és gyakorlatilag én csak egy ilyen közvetítő valami vagyok, és hogy nekem itt az a feladatom, hogy ennek a léleknek itt utat engedjek. És akkor ezt próbáltam, hogy itt akkor jöjjön, és akkor csináljuk, és menjen a dolog. És végül is az történt, hogy 1:30 előtt valamivel megint megvizsgáltak, mert addigra előttem egy lány, aki nagyon illedelmesen és nagyon szépen vajudott, nagyon csendben. Ő megszült, és valószínűleg nem tudom, mi történt itt a háttérben, de lehetséges, elképzelhetőnek tartom, hogy utána engem is elkezdtek kvázi komolyabban venni, vagy nem tudom, hogy utánam jöttek és megvizsgáltak a zuhany alatt. És 1:30-kor mondták, hogy na Izabel, 8 centinél járunk. Ami, hát én is elképzeltem, hogy én majd milyen elegánsan fogok vajudni, hát nem így történt. Hát én nem tudom, itt az ördögüzőbe olyan hangokat adtam ki magamból, és utána mondtam is, hogy bocsánat, hogy ezt így csinálom. Hívtam a férjemet, jött egy fájás, és kinyomtam a telefont. Mondom, itt belül voltak a telefonba, hát biztos, hogy nem jön be a kórházba, itt nem lesz apásszülés. Úgyhogy kinyomtam a telefont, amitől ő otthon nagyon megijedt, hogy ez mi volt, és akkor visszahívtam még egyszer, és tudtam, hogy arra kell csak koncentrálnom, hogy itt nagyon tőszavakba tudok kommunikálni, a lényeget kell mondanom, és nagyon gyorsan. Úgyhogy csak annyit mondtam neki, hogy gyere, siess! És akkor a férjem 3 percen belül már ott volt a szülőszobám, és emlékszem, hogy még előtte egy másik vajudó kismama megsimogatott, és segített összepakolni, szóval ez a női szeretet, ez így, hát nem is tudom, utána még megköszöntem neki, mikor már ott voltunk a babákkal, hogy mondtam, hogy ezt a szeretetet, amit ott kaptam akkor, és elkezdhettem nyomni, és így nagyon erőseket nyomtam, de azért, mert hogy én nekem az esett jól. És akkor mondta a szülésznő, hogy egy picit ebből vegyek vissza, mert hogy ez a babának sok lesz, nem olyan a tempója, mint az enyém, hogy adjunk neki időt. És akkor még szarul is éreztem magam, hogy basszus, mekkora paraszt vagyok, én nem figyelek a saját kisbabámra. És akkor így visszavettem, meg közben így mondta, hogy feküdjek, hogy ne. És volt egy pont, amikor mondta, hogyha ebben a pozícióban, amiben vagyok, folytatom, akkor ez is nagyon jó, csak el fogom nyújtani egy picit ezt az egész kitolási szakaszt, viszont ha a bal oldalra fekszem, az kurvára fog fájni, de nagyon hatékony lesz. És akkor próbáltam így elblitzelni a dolgot, de tudtam, hogy az lesz a vége, hogy én a bal oldalamra fogok feküdni. Úgyhogy végül a bal oldalamon feküdtem, így fogtam az ágynak nem tudom, ezt a műanyag valamiét, és mondta a férjem, hogy ez nagyon durva volt, hogy az izzadság így jött ki a tenyeremből, és akkor úgy próbáltam így nyomni, és elértünk abba a szakaszba, amikor már mondta a szülésznő, hogy így látja a babát, és hogy akkor most már tényleg dolog van, és csináljuk. És nekem akkor én abban biztos voltam, hogyha elérkezünk arra a pontra, hogy itt kitolás lesz, akkor én olyan leszek, mint egy edző, vagy egy ilyen sportember, aki tökéletesen fogja követni az instrukciókat, és úgy fogom csinálni, ahogy csinálnom kell. Szerettem volna elkerülni a gátmetszést, nyilván nem minden áron, de tudtam, hogyha úgy csinálok mindent, ahogy az a szülésznő ott mondja, akkor ez sikerülni fog. És ő ott pont úgy csinálta dolgokat, úgy olajozott, úgy mutatta, hogy hova nyomja, miként vegyem a levegőt, olyan műasznyi dolgokat mondott, mint hogy például a kitolásnál sokszor azt csináltam, hogy magam alá billentettem a medencét, ahogy így összehúzódtam, és akkor így mondta, hogy ez
ne csináljam, mert hogy így kb. Így hintáztatom a babát. És az is így fájdalmas volt, de hogy így kb. Meg kellett ahhoz is nyílnom, és a medencémet máshogy elhelyeznem. Szóval nagyon ilyen nagyon apró dolgokat mondott, amiket én így tökéletesen próbáltam követni, csukott szemmel, és a légzésre figyelni, amiben amúgy a férjem volt a legnagyobb segítség, mert egy idő után nekem szétesett a légzésem, főleg még a kitolási szakasz előtt, amikor ilyen 8 centinél jártunk, és nem szabadott nyomni, de éreztem, hogy jön a babának a buksia, szóval, hogy a férjem az így nagyon durva, mit csinált ő is. Nem tudom, hány nyomás volt minden, de én úgy emlékszem erre vissza, hogy így 2 nyomásra megszületett a baba, mert hogy egyszer kibújt a fejecskének az egyik fele, utána pedig a másik fele, és mondták, hogy akkor még nyomjak, és akkor megszületett a teste is. És így igazából sérülés nélkül, meg minden nélkül így megszületett a kisfiam, és emlékszem, hogy így kiemelték, és ilyen tök tiszta volt, szóval nem volt rajta magzatmáz, meg semmi, egy picit talán ilyen rózsaszínesebb színe volt, és akkor így megmutatták. Ez is szerintem egy olyan elvárás, mint az amerikai filmekben, hogy ilyenkor mindenki azt várja el a nőtől, hogy zokogjon és sírjon, és ilyen nagyon nagy érzelmem áradatnak kellene így megjelennie, de hogy nekem ez ilyen döbbenet volt, hogy itt most mi történt? Itt bent volt, most itt felemelik, itt van, és néztem a férjemre, és így nem tudtam felfogni, hogy oké, most tényleg szültem egy gyereket. És akkor utána ugye vártuk, hogy megszülessen a placenta, viszont ez így nem történt meg. Azt mondták, hogy nekem szívósan tapadó placentám van, és akkor ott vártak, meg így próbálták a köldögzsinórral így húzogatni, meg nyomkodták a hasamat. Úgy semmi fájdalmam ezután nem volt, mert ahogy a baba megszületett, nekem minden fájdalom így megszűnt. És akkor végül is ez a placenta nem vált le, és akkor elaltattak egy ilyen 15 percre, amitől én nagyon féltem, mert bennem az volt, hogy úristen, most elaltatnak, mi van, ha nem ébredek föl, nekem most született egy kisfiam, és itt a férjem. És akkor én attól próbáltam nyugtatni magam, hogy jó, itt van a szülésznő, meg az orvos, meg itt vannak az anesztesek, meg közben valamit a csecsemős is mondott, meg a férjem, mondom, itt már olyan sokan vagyunk, hogy nekem jó is lesz ez a 15 perc, egy kicsit bealudni. És akkor elaludtam, ugye eltávolították a placentát, amit szerettem volna így megnézni, vagy elhozni nem lehet nyilván, mert hulladéknak számít, de hogy így megnézni, vagy ilyenek, hát ez így nem sikerül, de mindegy. Felébredtem, és akkor utána volt itt ebben a kórházban, ahol én szültem, most már arany 2 óra van, úgyhogy 2 órát tudtunk együtt lenni a férjemmel, meg a kicsivel, és akkor utána kerültünk át a babával a gyerekágyas részre. Ami még így nehézség volt ezen a szívósan tapadó placentán kívül, az a szoptatás, ami sajnos nem sikerült. Ennek így több oka is lehet. Én ezt szerintem rosszabbul éltem meg, mint a kisfiam. De hogy maga tényleg a szülés, az egész várandóság, az számomra egy csodálatos élmény volt. És nagyon, nagyon örülök, hogy most már ezek közé a nők közé tartozom, akik anyukák. Hogy korábban így próbáltam megérteni ezeket az anyukás dolgokat, de amikor várandós valaki, és úgy beszél várandósokkal, vagy anyukákkal, vagy anyuka valaki, és úgy beszél anyukákkal, akkor van valamilyen cinkosság itt ezek között a nők között, akik már így tudnak, vagy átéltek valamit, amit a többiek nem.